modern szobának a fehér is. Modern, hogy a modernet vigyünk be a lakásukba. Fehéret is használtunk. A feketét csak kimondottan a halottas letettük. És ezt tulajdonképpen ezek a minták a vetett ágynak a kincsei. Már valahogy úgy vagyunk, mint egy közösség, és nagyon boldog lennék, hogyha az itt egybeült közösség egyszer vendég lehetne Békés Csabán, hogy megtapasztalja azt a vendégszeretetet, azt a közösségi érzést, azt a közösségi munkát, ami abban az egyesületben van, és majd Pap Magdi kolléganőnk szerint varjunk gombot rá arra a vendégszeretetre, mi is viszont fogadjuk őket. Tartozik, és a agyonvarrottas, tehát agyonvartuk mi ezeket a mintákat. A tegnap is megtapasztaltuk a kiállítás rendezésében, hogy mi a mintákat, a vásznunkat agyon dolgoztuk magunkat, agyonvartuk a kézi munkáinkat. Emlékezzenek arra az együttlétre, amit mi most ebben a közösségben megélünk, és arra a napokra, amit közösen eltöltünk. Gyertek lányok, legények, gyermekek és vének, rólatok szól dalunk, most nektek szól az ének. Erőre meg borúra, tartsatok a télünk, tőletek csak figyelmet, senki csendet kérünk. Sipalokba legedővel, gitárral zenélünk, arról, amit gyermekség és vésítőt megélünk. Sipalokba nagy bődővel, gardonnyal zenélünk, dalainkat egyszerének, daloljatok télünk. Sejtelti, szekrények űr is topolja, kösöntyűjét rejtegeti.
adja apám bölcsejét. foglalatoskodnak, amivel önön maguknak is örömet szereznek, de az embertársaiknak elsősorban megmutatják azt, hogy mit tudunk. Él a magyar népművészet, él a hímzés művészete, sose lehet kiírtani a magyar ember az asszonykák lelkéből azt, ami ott benne van, ami oda beleégette annyi évszázad, alakította, módosította, üzenetet hordozó jelképeivel együtt. Hát én mindig azt mondom a csoportjaimnak, fiataloknak, hogy édeskéim, addig élünk itt mi székely magyarság a Kárpát hazába, amíg az értékeinket meg tudjuk tartani, amíg kézbe fogjuk mindazt, ami a miénké, vigyázunk rá, gazdagítjuk, átörökítjük, mert talán ez a legfontosabb, hogy nemzedékről nemzedékre átörökíteni. Szeretettel köszöntöm az Ősi Értékek című konferenciánk résztvevőit. Elsősorban az Arter Alapítvány vezetőjét, Lőrinc Zsuzsát, aki megszervezte a konferenciát, másodszorban Gede Ildikó tiszteletes asszonyt, aki első alkalommal, amikor felkértük ennek a rendezvénynek a megszervezésére, nagy szeretettel helyet adott, bátorított, biztatott, azon kívül Békés Csabai vendégeinket, mentorainkat, őket majd bemutatjuk a nap folyamán részletesebben. Dicsértessék az Úr Jézus Krisztus, Isten áldja! Drága testvéreim, engedjétek meg, hogy egy ígével köszöntselek benneteket. Ehhez az ígéhez a szemben lévő, ott fenn lévő kézimunkára felvart utasítás vezetett, mely szerint kezeink munkáját tett halhatatlanná. Tehát ez az ige a Zsoltárok könyvében található, és pedig a 90. Zsoltár utolsó versében. Nekünk reformátusoknak nagyon drága ez a Zsoltár, ezt úgy is nevezzük, hogy a mi református himnuszunk. Az előtti verset is fel fogom olvasni, tehát az utolsó előtti verset, a 90. Zsoltárban így hangzik.
láttassék meg a te műved a te szolgáidon, és a te dicsőséged azoknak fiain. És legyen az Úrnak, ami Istenünknek jó kedve mi rajtunk, és ami kezünknek munkáját tedd állandóvá nékünk. És ami kezünknek munkáját tedd állandóvá. Így hangzik a Zsoltár, és úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon talál ehhez az alkalomhoz, hiszen a kezünk munkájáról lesz itt szó, amiben benne van a szívünk érzése is. És ennél méltóbb felvezetése ennek a létrehozott ősi értékdíjnak nem is lehetne. Laudáció Kovács Katalin, Pap Ágnes, Székely Annának. Tucatnyi jelentős esemény résztvevői az utóbbi 15 évben. Ezeken az eseményeken nem csak a művészet, a közművelődés, a hagyományos lét kiemelkedő szokásaira hívják fel a közösség figyelmét, hanem gondolataikkal, szemléletükkel mindvégig hozzájárultak a mezei munka, a családnevelése mellett az értékelő munka, a közös gondolkodás oldott hangulatának biztosításához. Gondolom, hogy nem nagyon találnak szavakat, de én csak ki szeretném hangsúlyozni, hogy tényleg az ilyen emberek azok, akik a nemzeti életben tartói. A Szűcsnek a nevét, tehát Záhradnyik Pál, magyarra fordítva Kertész Pál, és az évszám is benne, tehát ez hatalmas nagy felfedezés volt, hogy azt is tudjuk, hogy ki készítette. A gyulai melyes, kétegyházi melyes, az a román szűcsöknek a munkája. A mi múzeumunkban melyeseket találunk, a Néprajzi Múzeumban van egy ujjas ködmön is. Ez megváltozott, és azért mondtam, hogy a harc folyamatos, ebben már én is részt vettem ebben a harcban, hogy ki akarták húzni a szakképzésből azt, hogy népi kézműves szakmák. És hát mi ott voltunk páran, akik azt gondoltuk, hogy ez fontos annyira legalább, mint mondjuk a kőműves. Mert hát ugye kőműves nyilván kell, mert házat kell építeni, de azt gondolom, hogy ahhoz, hogy a magyar identitástudatunk megmaradjon, ahhoz a mi szakmáink is borzasztó fontosak. Lehet egy házban úgy élni, hogy nincs benne hímzés, de mondanám, hogy minek. Winkle Aranka vagyok, egy 30 tagú kézimunkakörnek a vezetője. Ez a katolikus egyház keretén belül működik a Sepsiszentgyörgyi belvárosi plébánián, és örvendek, hogy ez a közösség, a terem, ahol most vagyunk, ez a református közösséghez tartozik. Tehát a hitünk, lehet az katolikus, református, unitárius vagy akármilyen, ökuménikusak vagyunk, és együtt kell alkossunk és dolgozzunk. Pap Gábor és Hoppán Miska biztosan sokkal mitizáltabban elő tudja adni. Én egy adott pillanatban nem is tudom őket követni olyan bonyolultan, de sok mindennel egyetértek, de egy biztos, ha ezt végignézik a kiállítást, és végigmennek még egyszer ezzel a szemmel testenek nézni, az identitástudatunk ott van. Ami keleti eredetünk, beszélek most a székely magyarról, ami keleti eredetünk lépten nyomon tetten érhető a varottasokban.